1972-es megjelenése óta az 5-ös BMW egyre nagyobb darabszámban kelt el, és már a szegmense vezetőjévé vált. Mi jellemzi az új 5-ös BMW-t? Kiemelkedő dinamizmus, minőségi belső tér és intelligens vezetőt segítő rendszerek. Filmünkből az elsők között ismerheti meg részletesen az új 5-ös BMW-t. Kezdjük a külső dizájnnal. A tekintetet először az új fényszórók ragadják meg. Most először az 5-ös BMW fényszórói és a vesék egy egységet alkotnak, ami még sportosabbá és szélesebbé teszi az autót. Az orr-rész újdonságai továbbá az aktív Airstream vesék. A vesék lamellái automatikusan nyitódnak és záródnak, ami javítja a légellenállást és csökkenti a szén-dioxid kibocsátást. Most tekintsük meg az autót profilból. Láthatjuk, hogy az innovatív válvonal a karosszériát két részre osztja. Az autó orránál árnyékot vet, majd kiemelkedve fényessé válik, végül felső íve a BMW jellegzetes Hofmeister ívébe fut. A széles farrész rendkívül sportos jelleget kölcsönöz az autónak. Elég csak rápillantani a hátsó lámpákra, amelyek a jellegzetes elalakot szélesen és laposan rajzolják ki, miközben az autó oldalára is kifutnak. A könnyű építés kulcsfontosságú volt az új 5-ös BMW fejlesztése során, és ez csak egy az alacsony fogyasztást és a fokozott agilitást szolgáló megoldások közül. Számos alkatrész alumíniumból készül, például a karosszéria nagy része, amelynek eredményeképp az autó akár 100 kg-mal könnyebb erődjénél. Minden BMW szíve a motor. Az itt látható 540i számai lenyűgözőek. 340 lóerő, ami 5,1 másodperc alatt gyorsítja 100 km/órára. A hatékonyság új mércéjét a BMW 520D Efficient Dynamics Edition állítja fel, amelynek átlagfogyasztása 4 liter alatti, ezzel a hatékonyság igazi bajnoka. És ne feledjük, légellenállási együtthatója is csak 0,22. További érdekesség az integrált aktív kormányzás, amely kiemelkedő agilitást, sávváltás során fokozott stabilitást, valamint kisebb fordulókört eredményez. A technológia a hátsó kerekek kormányzását egyesíti az első tengely változtatható kormány áttételével. A BMW vezetők korábban 3 különböző vezetési mód közül választhattak: Sport, Comfort és EcoPro. Az új 5-ös BMW-ben megjelent egy negyedik is, az adaptív mód. Ez automatikusan a vezetési stílushoz igazítja az autó egyes beállításait, olyan paraméterek alapján, mint a kormánymozdulatok, a sebesség vagy a navigációs rendszer. Ezzel tökéletes egyensúlyt teremt a komfort és a sportmódok között. A közelmúltban sokszor lehetett hallani az automatizált vezetésről. Az 5-ös BMW etéren is új mércét állított, ez a Driving Assistant Plus. A rendszer része például a kormányzási és sávtartó asszisztens is, amely megkönnyíti a vezető dolgát, különösen autópályán haladva. A kereszteződések komoly veszélyforrást jelenthetnek. A keresztirányú forgalomra figyelmeztető rendszer nem csak figyelmeztet az esetleges ütközés veszélyére, hanem elő is készíti a fékeket a vészfékezésre, így segítve a vezetőt. Mindezek csak kiragadott példák voltak az új 5-ös BMW vezetőt segítő rendszereiből. Tekintsük most át a belső teret, amelynek harmonikus látványa nem csak a minőségi megmunkálásból, hanem az elegancia és sportosság tökéletes kombinációjából is fakad. Az új fedélzeti kijelző vonzza a tekintetet. Ez az első autókra optimalizált érintőképernyős rendszer az autóiparban, élő tartalommal és személyre szabható konfigurációval. A teljesen új autós interaktivitási rendszer segít a vezetésre koncentrálni az autó vezetése közben. Használhatja a központi kijelző érintőképernyőjét, vagy a gesztusvezérlést. Ráadásul a BMW hangvezérlése is továbbfejlesztett, a lehető legmagasabb szintű rendszert kínálva. Irodahívása. A BMW zászlós hajójából már ismerős a vezeték nélküli telefontöltés. Az új 5-ös BMW még többet kínál, az okostelefon funkcióinak teljesen vezeték nélküli integrálását.
Új 5-ös BMW-jének kulcsa akár így is kinézhet. Egyszerre távirányító és érintőképernyő, amely számos érdekes funkciót kínál. Ilyen a távvezérlésű parkolás is, amely megoldást jelent szűk garázsba vagy parkolóhelyekre való beálláskor. Ehhez csak a BMW Display kulcsra van szüksége. Az új 5-ös BMW-vel minden eddiginél könnyebb a parkolás. A beltéri hangulatvilágítás különleges atmoszférát teremt az új 5-ös BMW-ben, kiemelve annak formavilágát. Ebben a környezetben nagy élményt jelent az a koncertélmény, amit a Bowers & Wilkins Diamond Sound rendszer nyújt, és amelyhez hasonló autóban korábban még nem volt élvezhető. Az új 5-ös BMW a legsportosabb üzleti limuzin a szegmensében. Új etalont jelent az autós asszisztens rendszerek tekintetében. Amennyiben többet szeretne megtudni az új 5-ös BMW-ről, kérjük, keresse fel hivatalos weboldalunkat.